Sok tényező okozhatja a beszerzési folyamatok hosszúra nyúlását, ami gyökerezhet onnan, hogy nincs rálátásunk a probléma forrására. Honnan tudhatjuk, hogy milyen feladattal mennyi időt tölt el a szervezet, hol kellene a hatékonyságon javítani, hol vannak a folyamatainkban szűk keresztmetszetek, vagy egyáltalán melyik beszerzésünk hol tart? A CPS beszerzés támogató rendszer kihívásokra reagálva a teljes körűségre törekszik, és a tervezéstől a számlainformációk nyilvántartásáig végigköveti a beszerzések útját. A digitalizációnak köszönhetően pedig mindig naprakész információk állnak rendelkezésre a szükséges döntések meghozatalához, a beavatkozások megtételéhez. A CPS beszerzés támogató rendszer lehetővé teszi azt, hogy a beszerzési tervet rögzítsük vagy betöltsük, és a tervsorokat az évközi változások mentén karban tartsuk. A beszerzési igény jóváhagyását követően létrehozható az új eljárás a beszerzési igény adataiból, melyeket nem kell ismételten rögzíteni. Ha az eljárás folyamatlépései lezárulnak, a következő lépés a szerződés létrehozása. A CPS beszerzés támogató rendszer segíti a felhasználót a nyertes ajánlat alapján a szerződéses adatok előtöltésével, ezáltal gyorsan elvégezhető a feladat. A szerződésre jóváhagyási folyamat is futtatható. A szerződésre megrendelés, a megrendelésre teljesítésigazolás hozható létre, illetve a teljesítésigazolás alapján a számlainformációk is rögzíthetők az előzőekben bemutatottakkal egyező módon. A Clarity CPS beszerzés támogató rendszerének használatával biztosított a beszerzési folyamatok teljes körű támogatása, az egymásra épülő tevékenységek átláthatósága, az elakadások gyors felismerése, így a beszerzési folyamatok hatékony működtetése.